Sziasztok, mint azt láthatjátok, most nem a konyhából, hanem innen az autóból jelentkezem, ugyanis a mai célom az, hogy egy igazi szabadidőautóval, egy igazi szabadban készült étel készítsek el nektek. Ez nem lesz más, mint a finom, kívül ropogós, belül szaftos töltelékkel rendelkező, szabadban töltött csirkecombok. Otthon természetesen már megtörtént a bepakolás, úgyhogy minden felszerelés a kocsi hátuljában van elhelyezve. Esik az eső, igazán nyálkás, csúszós minden, de hát végül is egy teszteléshez ez kell. És igazából, hogyha olyan akadályhoz érünk, akkor használhatjuk a kamerákat is, illetve azt a hajtást, ami tényleg mindenen átsegíti magát az autót. Hát most nézzétek meg. Kellő hasmagasság, és ugye ez a két villanymotor elől-hátul, ez nagyon jó vezérli mind a négy kereket, akár egyszerre, akár külön, de fantasztikus. Tehát szóval a túrázás, a feltöltődés és a kikapcsolódás. Na, hát ezt tudja nyújtani még pluszban a Nissan X-Trail. Azt hiszem, meg is találtam az ideális helyszínt. Hát itt fogok főzni nektek, ezen a szép részen. Tadám, hát készen is áll az erdei konyhám arra, hogy akkor itt nyugalom van, itt a nyugalom szigetén, az erdő közepén nekiálljak ennek a aranyos kis csirkecombnak. A lényeg, hogy magát a receptet, illetve az alapreceptet a gödöllői csirkecomb adja, aminek ugye vizes zsemle a tölteléke. Vizes zsemle, illetve zöldborsó, ahogy mondtam, császárszalonna kipirítva, sok fokhagyma, vörös hagyma, abból is sonkahagyma, illetve egy kis tojás, majd ez a bőre alá van betöltve a csirke felső combnak. Na, mi is az a vizes zsemle? Hát a vizes zsemle az semmi más, mint liszt és víz és levegő. Hát nincs benne semmi. Viszont nagyon jó a töltelékként, hogyha beáztatjuk vízbe. Na, erről majd később. Most jöjjön akkor először is a töltelék. A töltelékhez fel kell forrósítani egy serpenyőt, és a felkockázott császárhúst kevés libazsíron ki kell pirítani. Ha a hagyma megpirult, akkor jöhet hozzá a kis kockára vágott csiperke gomba. Ez is nagyon finom és ízletes, mondjuk egy ilyen töltelékben. Így. Aztán picit sózom, és akkor a fokhagymát is hozzáadom, és akkor így lesz nagyon, nem csak hogy nagyon finom, hanem nagyon színes is a töltelék. Meg hát itt ebben a környezetben néha azért ránézek a verdára, de nagyon szép. Jó kinéző, ez a szín is nagyon jó áll neki. És hát tényleg, na ez az igazi szabadidő és élményautó, gyerekek. És néhány perc pirítás után nézzétek meg, milyen szép, gyönyörű lesz minden megpirult hozzávaló. Hogyha az arányokat nézzük, akkor hát 2 darab ilyen sonkahagyma, az körülbelül olyan 10 deka, 100 g, akkor 50 g zöld borsó, tényleg ezt bele is kell tenni, így. Akkor egy olyan 100 g császárszalonna volt, egy evőkanál libazsír, sót tettem rá, 3 zúzott fokhagymát, törött borsot, mondjuk még egy kis sót, illetve egy kis csípős kis paprikát is teszek rá, picit csípjen is, így. És igazából ami megy bele, az, amit mondtam, 3 darab áztatott vizes zsemle, ugye vízbe beáztattam, kinyomkodtam, kicsit így még így meg, vagdosom, és akkor ez is mehet hozzá. Így. Ja, hoppá, csúszik. Így. És ami még nagyon fontos, az a tojás. 1 darab egész tojást adunk még hozzá. Így. Puk. És akkor a töltelék igazából el is készült. Azért dobtam el a héjat, mert az még jól jöhet itt az erdőben valakinek. Nézzétek meg, gyönyörű, szép, zöld, fehér, hát ez isteni, úgyhogy már csak össze kell dolgozni. Ezáltal egy kicsit visszahűl a töltelék, és tölthetővé fog válni. A tojás és a zsemle, ugye ez klasszikus. Hát emlékszem, a nagymamám is ilyen töltelékeket készített mindig, és a zsömlétől, a vízes zsömlétől volt ennyire könnyű, habos, és igazából finom is. Ami még kell be, az egy kis vágott friss petrezselyem. Régen mondták laskára, így, ez is mehet hozzá, és ha laskára van vágva, akkor jött a csirkecomb előkészítése. Nagyon fontos, hogy tölteni a legjobb ugye a csirkecomb felső részét, tehát a felső vagy felső csirkecombot.
A csirkét töltés előtt azonban egy kicsit átmosom, mert nagy utat tett meg idáig. Csak egy ilyen kis vízzel lelögykölöm. Így. Hogyan is kell betölteni tehát a csirkecombot? Úgy, hogy fogjátok, ugye itt van benne a csont, és az egyik oldaláról, ugye van 1, 2, 3 oldala, valamelyik oldalról elkezditek föllazítani a bőrt. Jó? Megmutatom, így alányultok, és szépen bementek alá a kis ujjatokkal. És csináltok benne egy ilyen kis vájút, de úgy, hogy itt már nehogy kifakadjon, hogy a töltelék ne jöjjön ki belőle. Először ezt a belső részt kell besózni. Így. Jó bőven. Ezt mindegyiknél eljátszom, és aztán jött a töltés. A töltelék betöltéséhez a legegyszerűbb az egy ilyen kis zacskó, amit már majdnem minden nagyobb szupermarketben lehet kapni. A lényeg, hogy a végét lecsípem, és már is mehet bele a töltelék. Jó, eltekeritek, és látjátok, már jön is. Tehát a betöltés a besózott csirkecombokat akkor így szépen betöltjük a zsák segítségével. Ne túl sokat, mert akkor kireped. Hagyjuk egy kicsit, mert ugye ez a zsemlés töltelék a sütésnél meg is fog dagadni. Úgyhogy, a bejárat itt van, tehetjük alá. Így. Hát igen, ám csak az a probléma, hogy ezt az ételt sütőben szokták elkészíteni, tehát sütőben sütjük. Viszont mi van, hogyha nincsen sütő az erdőbe? Hozunk az erdőbe? Nem, hanem megoldjuk. Tehát a lényeg, hogy amiben készült a töltelék, elmostam, és egy kis zsírt fogok belerakni, majd ezen sütöm először a betöltött csirkecombok alsó részét, tehát nem a bőrfeli oldalát, hanem az alsó részét. Beleteszem, jól átpirítom, és egy kis víz hozzáadásával, a fedőt használva elkezdem párolni. Megvárom, míg fölforrósodik, és mehet a művelet. Mint azt láthatjátok, már rákerült a fedőt, de csak 3, azaz 3 darab betöltött csirkecombot mertem beletenni. Kényelmesen csak ennyi fér el benne, úgyhogy 2 körbe fogom kisütni. Hozzáadok még egy kis petrezselymet, és ahogy mondtam, vizet. Körülbelül egy olyan fél decit. Így, ez segít a gőzképződésben, és már készülhet is. És fogjátok, alányultok egy picit, és ilyenkor már feszes ugye a töltelék, meg tudjátok fordítani, csak vigyázzatok szépen, hogy a bőrrel lefelé ugye ne nagyon mozgassátok, hogy a töltelék benne maradjon. Körülbelül akkor most még egy 15-20 perc, addig megkészítek magamnak egy teát, és megpucolom ezt a kis sárgarépát, ez lesz a köret. Lássuk, hogyan készül egy elektromos autóban a tea. Amíg fölforr a teavíz, elkészül a tea. Addig, ahogy ígértem, köretként megpucolom a sárgarépát. És egyébként itt is hagyom a földön, mert hogy ennek biztos fognak őrülni az őzikék. Gőzölög a tea, ezzel elkészült. Egyébként hát a répáim is nézzétek meg, milyen szépek lettek. Most belepasszírozom a narancsot, a lájmot. Egy teázó az autóban. Tehát az idő, akkor nézzük a combjokat. És nincs vége, most még egy rövid időre belehelyezem ebbe a zsírba ezt a kis répát úgy, hogy megvágom. Így. És csak így beleresztem ebbe. És ez lesz a körete. És akkor jöjjön a legszebb pillanat, a tálalás. Nézzétek meg, mennyire gyönyörű lett. Egy kis szafttal meglocsolom. Ó, ez az. Jöhetnek a répák. Petrezsely, még dobtam rá egy kicsit, mert ha így összeesik, az nagyon ízletes tud lenni. Így. Még egy kis csilit is. Így. És akkor jöhet a teszt. Szóval, hát akkor a nap fénypontja az autó mellett, ez a kis töltött csirkecomb. Szóval kirándulni sokat lenni a természetbe, és ne felejtsétek, E-Force, mi videó.